Fiúk, lányok, videó témája egy 0-28-as AV láncfűrész lesz. Íme a szóban forgó masina. Hát így látszatra, meg küllemre az ember azt gondolná, hogy egy nagyon patika állapotú, nagyon épségben fennmaradt jószág. Viszont azért vannak itt árulkodó jelek, jobban megnézzük a lázdeknit, azért látszik, hogy ez bizony már ez egy lefestett, felújított gép. Van rajta egy ilyen, hát nem biléta, hanem matrica, de a bilétára nagyon hasonlít, tehát akárki csinálta, tök szép, meg jó, meg minden. És igen, azt akarja, ami van a hengerfedél alatt, tehát ez egy AV Super World Boss lenne hivatalosan. Ugye a 28-asoknál volt a sima AV, volt az AV Super, meg volt a World Boss, ugye ez volt a AVS, ha jól tudom, a legnagyobb köpcenti. Háromféle kivitelben készültek ezek. És több típus frissítés volt az évek alatt rajtuk. A legalapvetőbb volt a sima AV, a 28 AV, ugye ezek azt hiszem, hogy 43 köbcentis gépek voltak. Utána jött egy kis ráncfelbarrás, illetve egy kis térfogat növelés a hengerben. Ez volt a második szériás, az AV Super. Végül pedig, ha jó a gyanúm, akkor a sejtésem, akkor a World Boss az pedig egy ilyen farmer kivitel volt inkább a nyugati féltekére, tehát az már a harmadik növelt köbcentis gépezet volt. Természetesen itt is a növelt köbcentit azt a henger furat határozta meg. Tehát a három gép közül, ha jól emlékszem, akkor úgy volt, hogy volt egy 43 köbcentis, volt egy 48 vagy 49, közel 50 köbcentis, ez az AV Super, illetve a World Boss az pedig azt hiszem, hogy 50, 53 vagy 54 köbcentis vagy 55 köbcenti körüli gépezet volt, de még egyszer mondom, ugyanabban a ruhában, ugyanabban a testben volt mindegyik szinte. Ugye most az, hogy az első szériások azok fémtankosak voltak, meg fémberántó deknisek, meg ilyen apró, illetve láncfék, ugye ilyen apró részletekben voltak azért eltérések, de maga a motor blokja az nagyjából majdnem ugyanaz volt mindegyiknek, a hengerszett szintén, mármint ugye kiképzésre gondolok itt. Na, most amit itt láthatunk, az egy, hát igazából volt Boss, mert egy utángyártott henger van rajta, ami, ha jól emlékszek, ahogy a gazdája mondta, az egy titán nikkel bevonat, vagy ezek a hangzatos utángyártott hengerszettek. Viszont, ha végül is igényesen, el lehet mondani, hogy állítólag ugye fel van újítva a gép, mégsem jó, mégsem tökéletes, és azért is küldték ide, hogy nézzem meg, hogy mi lehet a probléma. Hát én elárulom, hogy már elindítottam, meg meghallgattam, meg ugye elsősorban elmondom, hogy mi is a panasz vele. Hát egyenletlen neki a felpörgése, kicsit lagymatag a gép, függetlenül attól, hogy még egyszer mondom, hogy utána gyártott hengerszett van rajta, méghozzá a legnagyobb köbcent is, mégis gyengécske, lagymatag. Ja, amiket cserétek rajta, hát szinte majdnem mindent. Állítólag a motorblokkja az teljesen gyári dolgokkal lett felújítva, tehát a gyáriak benne a főtengelycsapágyak, gyáriak benne szimeringek, akkor a tömítések állítólag, illetve a kuplung része, olajzás is, oda is bele van nyúlva, ott is lett újítva már,
Bár ott, ha jól tudom, ha jól emlékszem, ott már nem kapott gyári alkatrészeket, ott már csak utána gyártott alkatrészeket kapott, ha jól emlékszem, de hát azok is elmennek oda már. Gondolok itt ugye az itt látható olajterelőlemez, talán a lánckerék is. Ott van egy láncfogó, az is új, az látszik. Meg még egyszer mondom, igényesnek tűnik tényleg a felújítás, de mégse sikerült tökéletesen sajnos, mert én azt gondolom, azt gyanítom, hogy a hengerszetben van a hunyó, az lesz itt a hunyó nekünk, a hengerszet. És ennyi. Bár ide még raktam volna azért egy gyári emblémát, ha már, ja, mert szépen le van takarítva, aztán le is sikerült letakarítani erről is a feliratot az emblémáról. Ezt majd megoldjuk. Ja, látszik, itt is van egy új berántófogantyú, új berántózsinór. Hát a hüvely az nem új, de még megállja a helyét. Tehát viszonylag el lehet mondani, hogy tényleg úgy szépen fel van újítva a gép, de sajnos mégsem tökéletes. Amit még tudok róla, az az, hogy a tankja is ki lett cserélve. És igen, ez a tank, ez már nem gyári, ez már egy utána gyártott üzemanyagtank, de én azt is simán el tudom képzelni, hogy a hengerfedél meg a légszűrőfedél is egy utána gyártott valami, mert nagyon szépen csillog, tehát ez biztos, hogy nem az eredeti lesz neki. Ha csak nincs ez is valahogy olyan faszányosan lefestve, hogy az ver át minket. De nem is ez a lényeg, tehát a külcsin az megvan, az tény. Külcsin az megvan, egyedül a motorikusan van probléma, úgyhogy igen. Még amit érdemes megemlíteni, hogy az úri ember, aki küldte, azt is elmondta egyébként, hogy tényleg mindent, ami szar volt, hogy kicserétek rajta, viszont a karburátor az érdekes módon nem nyúltak hozzá, és nem is nagyon lehet normálisan beállítani a masinát, mert hol túlpörög, hol sokat kap, és amikor kérdeztem, hogy a karbia az miért nem lett felújítva, akkor arra azt mondták, azt a választ kaptam, hogy azért nem, mert a előző felújítás előtt még viszonylag jól működött a gép, úgyhogy a karburátor is mindenképpen szét fog pottyanni, aztán fog kapni egy felújítást. Úgyhogy arra gondoltam, hogy most ebben az állapotában, ezzel a hengerszettel, ami van rajta, fogunk csinálni vele egy próbavágást, megnézzük, hogy mit csinál élesben, ugye, aztán utána folytatjuk a videót. Fel is szerelem a gépet egy ilyen ebenyészet próbavágószerkezettel, hátra megyünk, aztán megnézzük, hogy mit csinál.
Titánikkel hengerzett, ennyit tudott. Na gyerekek, hát ugye megtörtént a vágásteszt, láthattátok, hogy mennyit kellett szenvednem. A karburátor állítgatása, hogy valamilyen szinten tényleg lehessen ezzel a géppel dolgozni. Most így utólag jut eszembe, hogy azt is elmondta a tulajdonosa, hogy ugye a gumibakokat is kicserélték, és hogy nagyon ráz a gép. Hát azt innen a kamera mögül üzenem, hogy nem ráz ez egyáltalán nagyon. Tehát az, hogy a gumibakok ki lettek cserélve, nyilván feszesebb most neki a antivibrációs rendszer, és hát ezt még szokni kell, ez majd be fog, lehet, hogy meg fog puhulni. Amúgy, ami igaz, az igaz, tehát láthattátok, én át is éltem ezt a szörnyű érzést, ez a gép totál nem azt hozza, mint amit kellene, tehát messze nem azt hozza. Na most én beszéltem ugye a tulajjal, aztán mondtam neki, hogy én azt gondolom, ugye, hogy a hengerszett lesz a hunyó, tehát azt a farmert, nem is tudom, hogy farmertek, vagy titánikkel, vagy mit tudom én, milyen ezek a csúcs szuper utángyártott hengerszettek, ezek a pár ezer forintosak. Én oda sejtem a dolognak a negatív miben létét az egyik részén, a másik részéből pedig a karburátor felújításnak az elmaradása, tehát ezt a kettőt fogjuk most szerintem górcső alá vetni, mert biztos, hogy maga a blokja az jó, ott nem lehet probléma, a főtengelycsapágyak cserébe lettek, nem csörög a gép, nem zörög, csak csupán erőtlen, meg olyan érdekesen megy a gázreakció, tehát azt gondolom, hogy ezt a dolgot egy gyári, mutatom is, mert már ide kiraktam, egy gyári 0,28-as stíl Mahle hengerrel fogjuk tudni orvosolni. Hát ez egy aránylag jó állapotban lévő henger, kérem szépen, igen, kicsit meghónoltam, megpolíroztam, tükör sima, bévül minden, mindenhol. Kell majd egy hengertaptömítést vágnom alá, ezt meg is fogom mutatni egyébként ebben a videóban, hogy én hogyan szoktam ezt csinálni. Ugye ezt a hengertaptömítést ezt lehet ilyen erősebb papírból is csinálni, de azért jobb a klingerit, a vékony klingerit lapból, mert azért a hengertaptömítés az valamilyen szinten elég jól ki van téve a hőterhelésnek, meg nem baj az, hogyha olyan anyagból valami nehezen ég át, meg nehezen tud szét olvadni, vagy hogyan mondjam, szétmenni a benzintől, ugye azért ez itt fogja kapni a hengertaptömítés, az kapja azért a üzemanyagot is, meg az olajat is. És így ez a henger fog rákerülni a gépre, igaz, hogy ez nem egy volt boss henger, ez a közepes henger, tehát ugye volt a 42-es, 44-es, illetve a 46-os furat, na ez egy 44-es furatos henger, 44 millis, és igen, kapni fog egy ilyent, azt mondja, igen, ott van 0,28/44 Meteor dugattyú, ezt fogja kapni. Én azt mondanám, hogy a felújításkor az egyik legjobb alternatíva egy láncfűrész henger felújításánál inkább egy bontott gyári henger, ami jó állapotú, megspékelve egy Meteor dugattyúval. Ha más nincs, még az AIP is nagyon jó, bár a Meteor az tovább bírja. Tehát AIP is nagyon jó, de a Meteor az tovább, az biztosan tovább bírja. Kis karburátor felújítószett, ugye kompletten mindennel együtt. Igen, egy típustábla, ahogy azt mondtam, ezt is bele lesz majd pattintva oda helyre. Azt is majd részletesen megmutatom, hogy hogyan szoktam én ezt csinálni, ugye, hogy a fém típus táblát műanyagra kiváltani, mert simán ki lehet, de még egyszer mondom, ez lesz itt a fő
attrakció, és ettől a dologtól várom el, hogy magára találjon a gép. Na, egyenlőre ennyi. Hát, nem szaporítom a szót. Essünk neki. Essünk neki, szedjük szét, és lássuk meg, hogy mi lesz az eredmény. Tehát építsük újból félig újjáfűrészt. Hajrá! Idáig szétesett a gép. Ez a kis kocka tilodzon karbi van benne, ami nem lett felújítva. Hát, ez egy egyszerűbb kivitel. Van hozzá ehhez is felújító készlet. Itt a membrános dobozban, mert benéztem, azt hittem, hogy Walbro karb is, aztán ahhoz vettem ki, de nem az, hanem az a tilodzon. Mindenképp át fog esni felújításon, de viszont azért tértem vissza úgymond most itt, hogy még mielőtt leveszem a hengert, bár nem meleg, ezt azért kikapom innen, kitámasztó karikát. Mielőtt levenném a hengert, azért kíváncsiságból mérjünk egy kompressziót, hogy mégis mit tudnak ezek a utána gyártott hengerek. De még egyszer mondom, nem meleg a gép, tehát csak úgy kíváncsiságból. Ugye, sokat nem ment a gép, mert fel lett újítva. Szerintem nem mehetett körülbelül egy vagy két tankot. Bár fene tudja, ezzel a karburátorral lehet, hogy még annyit se. Tehát nagyon kopni nem tudott, de majd mindjárt kiderül, hogy így mit mutat a mérőnk. Nem is húzom, szerintem felesleges, oda nézzetek, átbaszós, 9 fél és 10 bar között van végnyomásunk, tehát ennek azért jobbnak kellene lenni a felpörgésnek, meg mindennek, egy ilyen értékkel, egy gyári hengerni, tehát ez a ja, 9 fél hidegen, hát szóval bemelegszik az olyan 8,5-9 bar köré, de láthattátok, milyen erőtlen volt a fába, úgyhogy még mindig azt mondom, hogy hiába, hogy oké, van azért itt végnyomás, meg viszonylag jó az öblítés is, de mégis van benne olyan téma, ami miatt lusta a gép. Tehát valószínű, hogy a hengerportok, meg a dugattya illeszkedése, stb. A portokhoz való illeszkedés, én erre tudok gondolni, hogy nem ugyanaz, és azt teszi ilyen lustává ezt a gépet. Na, bontsuk tovább. Leveszem a kipufogót még, a kerfogantyút, leveszem meg a hengert, aztán meglátjuk, hogy milyen a belseje. Thank you.
Na gyerekek, ugye Titán, Nickel, meg Super Farmer, meg a Töken tudja. Hát látszik a gépen, ugye látszott, hogy tényleg nem ment olyan hüde sokat. Hát a keverék az nincs elspórolva. Ez gondolom, hogy a karburátor betegsége is lehet. Egy bézs dugattyú. Kiléte az bizonytalan, de valószínű, hogy ez a hengerszettben, ami volt, emelt kompresszió. Ez van, hogy a gyáriban is ilyen van, mert láttam már ilyet. Ez még nem is volna probléma. Ami érdekes, az a szívó oldali karcok. Igen, vonalkód a szívó oldalon. Kipufogó oldal az még úgy, ahogy azt mondanám, hogy rendben volna, de még itt is van némennyi karc, de látszik simán még a dugattyún a megmunkálás nyoma, tehát tényleg nem ment ez nagyon sokat, de ami viszont nagyon érdekes, a henger is tiszta karcos. Ugye ez az utána gyártott henger, ez is nagyon karcos. Kipufog oldalon szintén, de a szív oldalon rettenetesen karcos, vonalkódos, meg a felemlőknél. És teli van ramattyal. Az mi lehet? Bánat se tudja. Mik lehetnek azok a darabok, ott mócsingok benne. Na mindegy. Amit én így észrevettem, így elő elsőre, amin úgy ledöbbentem, az tényleg a portnak, a nyílásoknak a eltérő méretezése. Ugye ez a gyári, hengerünk, egy nagyon széles, mosolygós szívó nyílással. Ehhez képest az utána gyártott, ez inkább ilyen, inkább csak ilyen csicsöri. Tehát már ott bukott a mutatvány, akkor folytatnám a felömlő csatornák kialakításával a gyárinál. Hát van talán 4 mm-es perem, és utána kezdődik már egy hatalmas felömlő csatornának a nyílása. Még nem az utána gyártottnál, ott van vagy 6-7 mm magasság, és nem túl széles az a felömlőse. És még azt is megmenném kockáztatni, ugye mind a két felén ugyanaz a méret, még azt is megmenném kockáztatni, hogy a kipufogó leömlője még talán az is valószínű, hogy keskenyebb lehet akár. Hát ezt most így nagyon nehéz megállapítani, meg kéne mérni, csak hát ahhoz olyan extra műszer kellene. Több, mint valószínű egyébként, hogy az is keskenyítve van, ugye az utána gyártott hengere. Tehát a gyerekek, ezek a hengerek nem csak, hogy anyagába, meg a minőségébe is alatta vannak jóval a gyárinak, de a teljesítményt sem fogja hozni ennek függvényében. Nyilván nem fogja úgy hozni, ahogy az ember elvárná. Tehát oké, hogy szép, meg jó, meg olcsó, mert 20 ezer forint körül lehet, vagy mennyi most egy ilyen. Tessék, titanikel, titanikel. Tehát még csak nem is titán nikkel, hanem titanikel. Fantázia név. Ebben mi a titanikel, azt nem tudom. De nem akarom lejáratni, de kurvára nem így kéne kinézni. Na jó, mindegy. Hál' Isten a szívótorok is új, gumiszívótorok, az át lesz szépítve a gyári hengerre. Aztán folytatjuk ezt a kombót, ezt így félre is teszem, tehát ne is lássam. Illetve még annyit, hogy leszedem erről a gumitorkot, közben a karburátort szétszedem, és amíg a karburátor mosódik az ultrahangos tisztítóban, addig
addig megspékeljük a gépet a hengerszettel, a gyári, illetve a Meteor dugattyúval. Még esetleg annyit csinálhatunk, hogy mégis miért is ne, mondjuk nézzük meg, hogy mi az eltérés a Meteor, illetve az utána gyártott Titanikkel dugattyunk között. Hát. Én azt mondanám, hogy különösebben így a dugattyúnak az ablaka az nagyjából ugyanaz a méretre van hagyva. Hát a tetejében látunk azért ugye eltérést, tehát ez a emelt kompressziós buziság, ez a Meteornál nincs. Itt van egy ilyen úgy megmunkált dugattyútető, ami egy kicsit kupossá teszi, aztán kész, ennyi a történet. Én nyilván kisebb a Meteor dugattyúnk, mert ugye kisebb a hengerünk is, ami most fel fog kerülni, de szinte 1000%-ig biztos vagyok benne, hogy ütősebb lesz, jóval ütősebb lesz ezzel a gép. Úgyhogy egyenlőre ennyi. Felrakjuk rá, azt megnézzük, hogy mi lesz az eredmény. Na.